Köszöntelek, Jónásné Zsuzsa vagyok, önismereti és párkapcsolati tréner pedagógus. Ebben a mai videóban egy nagyon érdekes filmet szeretnék nektek bemutatni. A filmnek az a címe, hogy Gréta esküvője, Inga Lindströmnek az alkotása. Ebben a filmben a Gréta esküvőjében egy nagyon tipikus, nagyon gyönyörűen kimunkált narcisztikus hóverelést, egy visszaszippantási folyamatot követhetünk nyomon. Ugye nagyon sokunkat érdekel az, hogy amikor a narcisztikus eldob, vagy az áldozata elhagyja, akkor hogyan történik a visszahóverelés, mennyi idő múlva, milyen technikákkal, milyen taktikákkal. Ezt szeretném nektek ebből a filmből bemutatni. Ajánlom mindenkinek szíves szeretettel, hogy akár kikapcsolódásként, akár tanulság szempontjából nézze meg ezt a filmet, még egyszer mondom a címét, Gréta esküvője. Gréta egy tengerparti városban él az apjával, és az esküvőjére készül. A lány éppen arra vágyik, hogy boldog legyen egy férfival, hogy házasságot kössenek, hogy az az élet, amit ő eltervezett magának, az megvalósuljon, az létrejöhessen, és abban ő jól érezze magát. Grétáról tudni kell, hogy annak idején az édesanyja elhagyta a családot, elhagyta őt, az öcsét és az apjukat. Az apjuk nevelte fel őket, Gréta pedig nagyon hálás volt az apjuknak ezért a cselekedetéért, azért, hogy minden percét, minden idejét a gyerekeire szánta. És amikor Gréta nagyon fiatalon, nagyon hirtelen elhatározásból hozzáment Leonhoz, és házasságot kötöttek, akkor úgy gondolta a lány, hogy tehát hogy a férjével együtt fog tartani, aki fotós volt, tehát újságíró fotós tulajdonképpen, és hogy bejárják a világot. Igen, ám, de közben az apja beteg lett, szélütést kapott, és ezért a lány mindent otthagyva hazatért az apjához, hogy hálából, szeretetből ápolja az apját. És most eljött az ideje annak, hogy Gréta férhez menjen. Van egy dúsgazdag vőlegénye, akinek bankár az édesapja, és ez a fiatalember, Erik, finanszírozza Grétának a vállalkozását, a kis kávéházát, amit a városban üzemeltet. És ugye eljön az idő, hogy sürgetnek a napok, közeledik az esküvőnek a megvalósítása, és rengeteg elintézni valója van Grétának. És egyik nap arra lesz figyelmes, hogy egy férfi egy autóból fotózza az ő kávéházát. És amikor kimegy, hogy számon kérje ezt a férfit, hogy mit csinál és miért fotóz, akkor döbbenten látja, hogy az ex-férje, akitől ő úgy tudja, hogy elváltak, mert beadták a papírokat, és ő úgy emlékezett rá, hogy a válás meg is történt, az ex-férj megjelent, és ott az ő kávéházánál kezdett el fotózni. Ahogy a képeken látjuk, fogom mondani majd a történetet folyamatosan, tehát megjelenik Leon, az ex-férj, és úgy gondolja, hogy ő jogosult arra, hogy beleavatkozzon Grétának az életébe. Úgy gondolta, hogy 4 év után visszatér, és mindent ott folytatnak, ahol abba hagyták, és Gréta ugyanúgy fog neki örülni, ugyanúgy fogja szeretni, ugyanúgy fog neki engedelmeskedni, és ugyanúgy manipulálhatja, mint ahogy addig tette. Amikor Gréta számon kéri, hogy mit akar ott nála, akkor Leon igencsak erőszakosan, nagyon durván odaép a lányhoz, erővel meg akarja csókolni, illetve úgy gondolja, hogy számon kérheti, hogy Gréta mit csinál. És elmondja a lánynak, hogy tudja, hogy férhez akar menni, hogy van egy vőlegénye, és azt is elmondja, hogy ezt az ő segítsége nélkül nem tudja megvalósítani, csak hogy Gréta ekkor még nem érti, hogy miért nem tudja megvalósítani az esküvőt az új vőlegényével.
De azt látjuk, hogy Grétában borzasztó sok minden fellobban, feljönnek a régi emlékek, a régi érzések, a régi gondolatok, és mondhatjuk azt, hogy Leon óriási kavar Gréta életén, a gondolkozásán, az érzésvilágán, és beültette a fejébe a régmúltnak minden percét, minden pillanatát, és a lány elbizonytalanodik. Elbizonytalanodik, átveszi a hatalmat felette az érzésvilág, a logikus gondolkozással majdnem, hogy felhagy ez a nő, és átadja magát a régi érzéseknek, és elkezd nosztalgiázni. Elmegy, megkeresi azt a helyet, ahol annak idején két lakatot helyeztek el a nevükkel, Gréta és Leon névvel, és végig nosztalgiázza, hogy milyen is volt az ő szerelmük, milyen volt az ő házasságuk. Ez egy nagyon rossz állapot, és egy nagyon rossz hozzáállás a dolgokhoz, mert amikor valakinek megjelenik a náci exe, akkor fel kell rá készülni, hogy borzasztó nagy harc kezdődik kettőjük között. Ez a harc úgy kezdődik el, hogy először is az áldozat valahol feltűnik, amire a náci fel fog figyelni. A narcisztikusoknak van úgynevezett befolyási övezete, és hogyha ezekbe a befolyási övezetekbe, bármelyikbe feltűnik az áldozat, akkor a narcisztikus egy idő után elkezdi őt visszaszippantani, elkezd felette lebegni, különféle technikákat, manipulációkat alkalmaz azért, hogy beleszóljon az áldozat életébe, és hogy visszahóverelje, visszaszippantsa az életét. Ugye itt azt látjuk a filmben, hogy Gréta azt hiszi, hogy ő és Leon, ők ketten elváltak, mivel beadták a bíróságra keresett levelet, és abban a hiszemben van, hogy ő elvált asszony, és nyugodtan férjhez mehet az új vőlegényéhez. Igen, ám, de Leon tud egy titkot, tud egy fajta igazságot, miszerint ők nem váltak el. És ezt ő annak idején nem közölte Grétával, meghagyta abba a hamis tudatba, abba a hamis valóság felfogásba, hogy igenis ők elváltak, holott ez nem történt meg, mert csak a keresett levél ment be a bíróságra, és igazából semmilyen más papírjuk nincs arról, hogy ők ténylegesen jogilag elváltak volna. És Leon ezt a tudását, ezt a titkot, ezt felhasználja Grétával szembe, és elkezdi manipulálni a nőt. Gréta, hogy jutott eszébe Leonnak? Úgy jutott az eszébe Leonnak, hogy Grétáról és a vőlegényéről megjelent egy újságcikk, illetve a kávézójukról megjelent egy újságcikk, illetve Gréta felrakta a közösség oldalára, hogy esküvőjük lesz. Tehát Gréta feltűnt narcisztikus exének a befolyási övezetébe. Hogy mi ez a befolyási övezet, ezt most elmondom nektek gyorsan, hogy ti is tudjátok számba venni, hogy milyen helyeken tűnhettek fel, amire a narcisztikus volt exetek, odafigyel, számon tartja, és hogyha ott megjelentek, akkor ez egy olyan jelzés az ő számára, mint hogyha azt mondanátok, hogy itt vagyok, keres velem kapcsolatot, és én majd reagálok a te kapcsolatteremtésedre, vagy kapcsolatteremtési kísérletedre. Tehát ezek a befolyási övezetek. Először is az első befolyási övezet, amikor fizikailag egy olyan közeli szférába vagy, ami mondjuk egy ház, egy bolt, egy üzlet, egy kórház, egy rendezvény, ahol ténylegesen szemtől szembe találkoztok. A másik befolyási övezet, amikor közvetlenül nem találkoztok, de megláthat téged az utcán, egy téren, megláthat egy, nem tudom, valamilyen ablaküvegből, hogy te valamilyen épületbe, kávézóba, étterembe, bárhol ott vagy, de nem tud veled közvetlen kapcsolatot teremteni. A harmadik befolyási övezet az az ismerősök, barátok, rokonok által, hogyha te megosztod a dolgaidat ezekkel az ismerősökkel, közös ismerősökkel, akkor több mint valószínű, hogy a narcisztikus exed ezt ki fogja használni, és rájuk fog tapadni, és tőlük mindenféle információt össze fog szedni rólad. Aztán a negyedik befolyási övezet, hogyha te telefonálsz, vagy
nem töröd ki a telefonszámát, elérhető vagy, a telefonodra küldhet például hangüzenetet, és ő ebből tudni fogja, hogy te még egy csatornát nyitva tartol az ő számára, hogy bármikor elérhető legyen. Az ötödik befolyási övezet, amikor SMS-t küld, e-mailt küld, levelet küld, tehát tudja a címedet, tudja az e-mail címedet, nincs letiltva sehonnan, és ő bármilyen üzenetet el tud, írásbeli üzenetet el tud hozzád juttatni. És a hatodik befolyási övezet, ez a narcisztikusnak a gondolkozása. Amikor a különféle évfordulókkal, különféle eseményekkel, különféle jellegzetes napokkal, vagy közös dallal, közös filmmel, közös emléktárgyról eszébe jutsz, és ilyenkor a gondolatai azok, amelyiknek a befolyási övezetébe te beleléptél valamilyen formába. Tehát 6 befolyási övezete van a narcisztikusnak, és hogyha te ebbe valamelyikbe belépsz, vagy valahol feltűnsz, akkor több mint valószínű, hogy le fog rád csapni. Itt azt látjuk a filmben, hogy Leon úgy értesült a lány esküvőjéről, a volt felesége esküvőjéről, hogy látta az újságcikket, illetve látta a közösségi oldalon felrakott üzenetet, illetve hírt, hogy a volt felesége férjhez fog menni, és szervezik az esküvőt. És ez pont elég volt a férfinek ahhoz, hogy utána elkezdjen érdeklődni, mindenféle információt összeszedjen az exéről, felelevenítse azt, hogy milyen emlékei vannak róla, mit szeretett a nő, mit nem, mivel tudott neki kedveskedni, mivel tudta levenni a lábáról, és mindezeket a korábbi információkat, amit Grétáról összeszedett Leon, ezt mindet felhasználta arra, hogy visszahóverelje a volt feleségét. Nagyon jól tudta azt Leon, hogy Gréta nagyon érzelmes nő, nagyon jól lehet az érzelmeire hatni, és ezért megpróbálta befolyásolni úgy, illetve megpróbálta kitalálni a gondolatait, hogy a nő vajon hol fog megjelenni, hova fog elmenni, mit kell neki mondani ahhoz, hogy összezavarja az életét, összezavarja a gondolkozását, és egy hatalmas érzelmi káosz teremtsen Grétának a szívében. Ugye tudta azt, hogy van ez a kis közös két kis lakat, hogy a nő ezt fel fogja keresni, oda elmegy, és azt látjuk, hogy a nő valóban megtette ezt, és érzelmileg borzasztóan összezavart lett, nagyon feldúlt lett, és megindult a lavina az egész életében. Aztán azt látjuk, hogy Leon beköltözik, tehát miután találkoztak, beköltözik arra a hajóra, ami közös hajójuk volt, mondván, hogy egy pár napig ott fog lakni. És amikor Gréta megy, hogy beszéljen vele, illetve észreveszi, hogy a hajóra a volt férje, a volt exe beköltözött, akkor nagyon megdöbben, ugyanakkor valahol a nő még elégedett is, és érzelmileg úgy érzi, hogy egyre jobban kötődik Leonhoz. Főleg akkor, amikor meglátja a holmiát a hajóba szétdobálva, meglátja, hogy a laptopon ott vannak az ő fényképei, és eluralkodnak rajta az érzelmek, eluralkodik rajta az érzelgősség, és egyből megjelenik a fantáziájába, a gondolatvilágába a múltjuk, a különféle dolgaik, amiket közösen csináltak, vagy amit mondott neki a lány, és ezek mind eszébe jutnak, és egyre jobban visszajön az a traumakötés, az a hormonális hatás, amit annak idején ő átélt a házasságában. Itt látjuk a képen, hogy Leon direkt otthagyta a számítógépét, tehát a laptopját az asztalon, hogy a nő, ha elmegy a hajóra, akkor megnézhesse az oda felrakott képeket. Nos, ez egy olyan manipulációs technika a narcisztikusok részéről. Ugye volt már videóm, beszéltem arról, hogy az online teret hogy használják a narcisztikusok. Na most a narcisztikus vagy nagyon eldugja azt, hogy ő mit csinál a közösségi oldalakon, illetve hogy mi van a számítógépén, vagy szándékosan ott hagyja, és olyan dolgokat rak eléd, amivel ő manipulálni akar. Leon ezt tette, ott hagyta a nő előtt
a laptopját azért, hogy a nő önmagát lássa, és hogy csengjen a fülébe, hogy milyen szép vagy, milyen jól áll neked a rövid haj, milyen előnyödre megváltoztál, és ez mind jó érzéssel töltötte el a nőt. És azt is látjuk, hogy a narcisztikusoknak egyik jellemzője az, hogyha ők valahol megjelennek, akkor ők elkezdik a térben is kifejezni azt, hogy ők ott vannak, ők a dominánsak, ők az uralkodók, ők nekik van hatalmuk mindenek és mindenki felett, és ez megjelenik itt a hajóban, ahogy Leonnak szét vannak dobálva a holmia. Egy kabát, egy nadrág, feldúlva az ágy, egy pohár vagy egy csésze, egy ott hagyott kis holmi, mindenhol a hajón van valami szétszórva, amivel a narcisztikus kifejezi, hogy igenis jogot tartok rá, jogosult vagyok ennek a használatára, ebbe senki nem szólhat bele, illetve ebbe senki nem akadályozhatja meg. Leon is ezt tette, tehát kifejezte a térfoglalását, kifejezte a mindenütt jelen valóságát, és kifejezte azt, hogy ő uralkodik ott azon a hajón. Tehát amikor a volt felesége Gréta meglátta a szétdobált holmit, egyből volt egy olyan érzése, hogy neki osztozni kell Leonnal a hajó tulajdonjogán, a tulajdonán, mert Leon ezt kifejezte a szétdobált holmikkal. Aztán amikor a nő, Gréta elmegy, hogy rendezze az esküvői dolgokat, akkor elmegy egy kertészetbe, hogy csokrot rendeljen a templomba, illetve megrendelje a mennyasszonyi csokrot, és ugye nem tudja eldönteni, hogy milyen virágból legyen, csak azt tudja, hogy fehér legyen, és némiképp zöld legyen benne, és ott találkozik Leonnal. Leon pedig vesz neki egy csokrot, bazsarózsával, fehér rózsaszín és piros virágokkal, mert tudja, hogy a nőnek ez a kedvenc virága, és ez a kedvenc színösszeállítása. És ezt annyira jól tudja a narcisztikus, hogy te mit szeretsz, mit nem szeretsz, mi a kedvenc virágod, mi a kedvenc színed. Tehát egy csomó-csomó információt összegyűjt rólad, és ezeket az információkat nem csak akkor használja, amikor elcsábít, leértékel, eldob, hanem ezt mind felhasználja a visszaporszívózásnak, a hóverelésnek az idején is. Sőt, amikor elkezd téged visszaporszívózni, akkor te újabb és újabb tulajdonságokat mutatsz magadról, látja rajtad azt, hogy te mennyire tudsz megmaradni a logikus gondolkodásod mellett, mennyire lehet az érzelmeidet befolyásolni, miben változtál, mi az, ami korábban nem volt a viselkedésedben, vagy amire nem figyelt fel, és ezeket ő mindet magába szívja, rendszerezi, és a megfelelő helyen és időpontban alkalmazni fogja ellened, illetve a te manipulálásodra. És amikor ugye a lány elfogadja Gréta a virágcsokrot, akkor azt látjuk, hogy borzasztóan elégedett a teljesítményével a volt ex-el, és elégedett azzal, hogy mennyire tudja befolyásolni. Most még egy picit térjünk vissza oda, amikor Gréta és Leon találkozik az üzlet előtt, tehát a kávézó előtt, és egy kis rövidke párbeszéd zajlik közöttük. Azt mondja neki Leon, hogy férjhez mész, miért nem hívtál fel? És ugye a lány el akar menni, és erővel megfogja a karját, és erővel szájon csókolja. És azt mondja a nőnek, hogy tudod, hogy a segítségem nélkül ez nem megy. Tehát egy olyan erőszakos beszédet folytat le Grétával, hogy egyrészt számon kéri, hogy miért nem hívtál fel, közli, hogy tudom, hogy férhez mész, és azt is közli, hogy mint egy fenyegetésként, hogy ha én nem segítek, akkor neked ez az esküvő nem fog összejönni. Igen, ám, de itt fenntartja a titkot, hogy ő tudja, hogy nem váltak el. Tehát a nőbe ott lesznek a kétségek, hogy vajon miért kell az ő segítsége, miért most jelent meg, miért ment oda a kávézóhoz, mit akart tőle,
illetve hogy hogy fogja befolyásolni a jövőjét. Tehát a narcisztikus hóvernél soha nem lehet tudni azt, hogy az ex, a volt narcisztikus partner mit, mire fog felhasználni, illetve hogyan fog téged akadályozni, akár bemocskolni, akár megszégyeníteni, akár keresztbe húzni a számításodat, hogy tud neked igen-igen kellemetlen perceket, illetve órákat és napokat szerezni. A Leon eléri ugye Grétánál, hogy állandóan a gondolatába járjon, hogy ne tudjon tőle szabadulni, hogy folyton vele foglalkozzon, hogy Leon újra Gréta élete része legyen, és úgy táncoljon, ahogy a férfi fütyül. Ehhez felhasználja az emlékeket, felhasználja a szokásokat, felhasználja a mérföldköveket, felhasználja egy csomó mindent, amit tud a lányról, a volt feleségéről, és ezzel megerősíti benne azt az érzést, hogy hozzám tartozol, nem lehet tőlem független, én rendelkezek feletted. És megpróbálja Leon elhomályosítani a jelen helyzetet, tehát azt, hogy esküvőre készül a nő, azt, hogy mennyi fontos dolga van, hogy mit kell tenni, tehát teljesen összezavarja, és azt látjuk, hogy a nő az egész filmben ide-oda cikázik, sokszor azt se tudja, hogy hova menjen, mit csináljon, kivel beszéljen, mit intézzen, mert egy óriási zűrzavar keletkezik az életében. És Leon eléri Grétánál, hogy nem a jelenben él, hanem a jelent meg kell neki osztani a múlttal, mert mindig felhozza a múltnak az emlékeit. Amikor megveszi Grétának a virágot, és ugye odaadja a lánynak, és azt mondja neki, hogy ez a kedvenc virágot, tudom, hogy ez a kedvenc színed, akkor újra megerősíti Grétába, hogy én vagyok az, aki tudja, hogy te mit szeretel, senki más, és ezek olyan nyomópontok, olyan triggerpontok a nőben, amelynek a megnyomása mindig egy-egy érzelmet, egy-egy múltbeli eseményt fog felhozni benne. Tehát azt mondja, tehát szavak nélkül is azt mondja Leon, mert ugye mindig ott jelenik meg, ahol a nő van, hogy számon tartalak, emlékszek rád, nem felejtem el, hogy ki vagy, nem felejtem el, hogy mit tudsz, mit szeretel, nem felejtem el rólad az információkat, mindent tudok rólad, ott vagyok, ahol te vagy, nem engedlek el, nem szabadulhatsz meg tőlem. Tehát Leon olyan, mint egy kísértet, mindenhol megjelenik, és valahogy van a viselkedésében, a hirtelen való megjelenésében egy ravasság, gúny, van félelmetesség, gonoszság, kiszámíthatatlanság, és ez teljesen felborítja a nőnek a mindennapi életét. Leon tudatában van annak, hogy manipulálja a lányt, és azt is tudja, hogy milyen irányba manipulálja a lányt, és tudja azt, hogy mivel tud a nőre hatni. És ugye a lány azt mondja neki, tehát a Gréta azt mondja neki, hogy te követsz engem. Illetve Leon mondja Grétának, hogy te követsz engem. Tehát a lányt vádolja meg azzal, hogy követi őt, holott ezt ő teszi, vagyis kivetíti a volt feleségére, hogy ő jár folyton a nyomában. Ugye aztán beköltözik a lakóhajóba, ott megcsinálja maga térfoglalását, nem kér hozzá különösebben engedélyt, hanem megteszi, amit akar. És Gréta úgy érzi, hogy ő nem dönthet. Nem dönthet, mert Leon már eldöntötte, hogy beköltözik a hajóba, eldöntötte, hogy vissza akarja porszívózni, vissza akarja hoverelni, és egy furcsa dilemmában van a nő, hogy most mi legyen. Maradjon meg az új szerelménél, az új vőlegényénél, vagy tényleg tartozik-e valamivel a volt férjének, és hogy vajon kihez kell, hogy húzzon, kinek kell, hogy engedelmeskedjen. A Leon nagyon tudatosan használja a szavakat, a mondatait, a kérdéseit, az arckifejezéseit, hogyha jól megnézzük a filmben, hogy milyen grimaszokat vág, hogy néz, hogy húzza fel a szemöldökét, hogy vigyorodik el például.
a gúnyos mosolyát, a hangkordozását, a pökhendiségét, a ki vagyok, én vagyok stílusát, akkor azt látjuk, hogy ez a színész rendkívül jól meg tudta formálni ezt a felső kategóriás, nagypályás narcisztikust, akiről elsőre azt mondaná az ember, hogy bájos, művelt, gazdag, humora van, odafigyel mindenre, egy udvarias valaki, de ami emögött van, az szintiszta narcizmus és szintiszta manipuláció. Amikor Leon beszél Grétával, akkor is ezt a stílust váltogatja, hogy hol elérzékenyül, azt mutatja, hol haragos, hol számonkérő, hol fenyegető, tehát pillanatok alatt tudja váltogatni azt a hangulatot, amit ő magából ki akar sugározni, azért, hogy a volt feleségét manipulálja. Amikor a hajón találkozik Gréta testvérével, öccsével, akkor azt látjuk, hogy egy nagyon fölényes viselkedéssel viselkedik a fiúval szembe, és szinte fenyegető, ahogy ránéz, ahogy felülről lefelé néz a nála valamivel fiatalabb, vagy alacsonyabb fiatalemberre, és tehát ez a félelmetesség és a gúny, amit mond a fiúnak, az szinte sugárzik belőle. Aztán azt is kihasználja ez a férfi, hogy ugye a nő el akarja adni a hajót, ezért többször megjelenik, ott többször elmegy, próbálja rábeszélni a férfit, hogy költözzön ki, és egyik alkalommal, amikor Gréta felmegy a hajóra, akkor azt hallja, hogy a közös daluk szól, amit valamikor közösen választottak, a férfi elő keresi azt a molinót, azt a lepedőt vagy képet, amire annak idején fölírta, hogy legyen Gréta a felesége. Ez mind-mind különféle érzelmeket vált ki a nőből, de meg akarja csókolni, letérdepel előtte, hogy ő azt mondja, hogy ne menjen férjhez, ne hagyja ott, kezdjék újra előről a dolgokat, és ez annyira összezavarja a nőt, hogy már egyszerűen igazából most nem is tudja, hogy mi történik körülötte. Csak annyit tud, hogy ha ő férjhez akar menni, ha ő másik életet akar élni, akkor neki el kell érni Leonnál, hogy aláírja a válási papírokat, és hogy akkor a hétvégén vagy egy hét múlva hozzá tud menni az új vőlegényéhez. És Leon közben mindig tudja azt, hogy igazából ők, tehát Grétának nincs szüksége arra, hogy ő a válási papírokat aláírja, mert 4 éve külön élnek, ez bizonyítható, és hogyha 1 év különélés van, akkor a bíróság akkor is kimondja a válást, hogyha csak az egyik fél kéri, vagy az egyik fél írja alá a papírokat. És ő ezt nem közli a volt feleségével. Nem mondja el neki, hogy héten már szabad vagy, élheted az életedet, hanem abba a hitbe hagyja meg Grétát, hogy még mindig a felesége, hogy nem váltak el törvényesen, és hogyha ő nem ír alá, akkor megakadályozhatja Grétának az újabb házasságát. És ez is nagyon jellemző a narcisztikusra, hogy a nagyon fontos információkat letagadja, eltitkolja, nem mondja el, nem ír alá dolgokat, majd ekkor, majd akkor, majd átnézem a papírt, ezt át kell olvasnom, ezt meg kell emésztenem, ezt meg kell rágnom, várjál rám, tehát egyfajta közös jövőt próbál fenntartani a narcisztikus akkor, amikor egy ügybe nem lép, nem dönt, nem oldja meg a problémát, nem ír alá, nem fizeti ki a számlát, hanem csak ígérget. Ilyenkor egy rövid távú, de közös jövőt próbál az áldozattal fenntartani, és kifejezi, hogy az alatt, a közös jövő alatt
ő fog dirigálni, ő fog manipulálni, ő uralkodik, ő irányít, ő kontrollál, és az ő kezében van a hatalom, mert ő rajta múlik, hogy lesz-e aláírás, vagy nem, lesz-e, mit tudom én, számla befizetés, vagy nem, el lesz-e intézve a dolog, vagy nem. Tehát ez egy olyan óriási lehetőség a narcisztikusnak, hogy ő valamit nem rendez el, nem mond el, valamilyen információt, titkot visszatart, azért, hogy fent tudja tartani az áldozattal a közös jövőnek az ígéretét, illetve tudja, minél jobban tudja manipulálni az áldozatot, és tehát magától a narcisztikustól még jobban függővé tegye, hogy szinte az áldozat az könyörögjön, kérjen, sírjon, dühöngjön, tehát érzelmeket bocsásson ki magából, minél nagyobb, minél jobb minőségű üzemanyaggal lássa el a narcisztikus, és ez borzasztóan fontos a narcisztikusnak, hogy ő neki ebbe sikerélménye legyen, meg legyen a napi üzemanyag mennyisége, minősége, és érezze a hatalmat, hogy tud kontrollálni. És azt látjuk, hogy a filmből, hogy Leon, tehát nem csak, hogy beköltözik a hajóra, meg kiköltözik, meg teret foglal, meg mindenféle dologgal manipulálja Grétát, hanem még arra is veszi a bátorságot, illetve még az is eszébe jut, hogy annak idején Gréta szeretett volna, amikor a felesége volt, szeretett volna egy cipőt megvásárolni, de nem vette meg, mert túl drágának tűnt, és utána pedig, amikor már meglett rá a pénz, akkor a cipő eltűnt, valaki megvette. És Leon ezt a cipőt, amit évekkel korábban a felesége meg akart venni, beviszi a kávézóba, odaadja Grétának, mint egy lekenyerezés, hogy tudom, emlékszek rá, elhoztam, ez volt szíved vágya, látod, én mindent megteszek érted, én mennyire szeretlek, mennyire akarlak, én nem feledkezek el rólad. Tehát ez szintén egy olyan érzelmi ráhatás, ez az ajándékokkal, pénzzel, ékszerrel, utazással, vacsora, különféle dolgoknak az oda ajándékozásával, amivel megpróbálja megvásárolni a narcisztikus az áldozatát. És Leon is itt ezt teszi a filmben, hogy a cipővel még jobban magához köti az áldozatot, Grétát még jobban érzelmileg befolyásolja, még jobban kiváltja nála azt a hormonhatást, azt az eredményt, hogy a traumakötése, a hozzávaló, vagy a tőle való függése az minél erősebb és minél nagyobb legyen. És látjuk is a nőn, hogy borzasztóan összezavarodik, már igazából nem tudja, hogy mit akar, nem tudja, hogy szereti-e az új vőlegényét, vagy nem, ragaszkodik-e hozzá, vagy nem. Elkezdenek kijönni az apró kis hibák, összezördülnek, ez se tetszik, az se tetszik, itt se jó, úgy se jó. Már ilyenkor feltűnik az, hogy az új vőlegény milyen szavakat használ, vagy esetleg sérte azzal a szóval, vagy nem. És azt látjuk, hogy Gréta is rettenetesen elbizonytalanodik, igaz, hogy bizonygatja magának, hogy férjhez akar menni újra, hogy fontos neki, hogy a Leon aláírja a válási papírokat, de azt látjuk, hogy a szíve mélyén azért az van benne, hogy lehet, hogy nem fog jól dönteni. És amikor megszervezik Grétának a úgymond a lánybúcsúját, akkor alkoholos állapotba Leon karjaiba fut, együtt tölti vele az éjszakát, illetve nem is tudja, hogy mi történt éjszaka, csak azt tudja, hogy a hajón ébredt fel, Leon kabátjával volt betakarva, nem volt rajta ruha, és ebből teljesen bizonytalan abba, hogy most mi lesz. Mert ha nem tudja igazolni azt, hogy ő valóban legalább egy évet teljesen külön élt Leontól, nem volt közöttük semmilyen intim kapcsolat, akkor nem fog tudni elválni, és akkor nem fogja tudni kicsikarni Leontól azt, hogy ő aláírja a válási papírokat. És ezt a férfi borzasztó szemfüles módon, nagyon manipulatív módon meg tudta szervezni, megszervezte, lett egy ötlete, hogy a nőt úgy húzza csőbe, hogy bizonytalaná tegye, hogy vagy vele volt éjszaka, vagy nem volt vele. És újra nem árulja el, hogy mi a valóság. Tehát a Gréta gyötrődik, hogy mit tett, mert ő abban a hiszemben van, hogy igen, együtt voltak
Éjszaka és így már a bíróságon a bírónő, vagy akinek a papírokat beadják, az már igazából közli velük, hogy így nem válhatnak el, mert nincs meg közöttük az egy év különélés. És Grétának el kell dönteni, hogy kivel marad, ki lesz az a két férfi közül, akivel folytatja az életét, és ő úgy dönt, hogy Leonnal marad. És Leon eljátsza azt, hogy elmegy, elutazik, ott hagyja a nőt, hogy már nem kezdhetnek közös jövőt, és a lány rettenetesen szomorú, újra elmegy, megkeresi a lakatokat, és akkor látja, hogy Leon is ott van, nem utazott el. Na most ez is egy óriási nagy manipulációs technikája narcisztikusnak, amikor elhitet azzal, hogy elment. Elment, eltűnt, nem tudsz róla semmit, csinál egy hamis eltűnést, és akkor te benned ott vannak a kétségek, hogy ez mind miattad történt, te voltál a hibás, megakadályozhattad volna, tényleg te vagy a szemét és mocsok, mert te nem becsültél meg egy olyan jó embert, mint mondjuk itt ebbe a filmbe ez a Leon. Olyat is csinál a narcisztikus, hogy hagy egy éket. Tehát a távozása között, tehát az áldozat és ő közötte hagy egy olyan éket, egy olyan belépési lehetőséget, hogy mondjuk úgy, hogy félig nyitva hagyja az ajtót, hogy ő bármikor visszasúrralhasson. Ugyanezt csinálta Leon, és hagyott egy éket, hogy azt mondta, hogy elutazok, elmentem, felszállt a repülőgép, nem találsz meg, ugyanakkor mégsem ment el, tehát megvolt a belépő, megvolt az ég, hogy bármikor visszatérhet Grétának az életébe, és hogy ezt meg is tette. És ha végignézitek a filmet, számomra borzasztó döbbenet volt a végén, hogy Gréta annyira összezavarodik, és annyira kivetkőzik önmagának az önértékeléséből, az önbecsüléséből, a tartásából, hogy letérdepel Leon előtt, és azt mondja, hogy házasodjanak össze. Hogy legyen a férje, kezdjenek mindent előről, és megígéri Leonnak, hogy ezentúl vele fog utazni, oda megy, ahova akar, feladja az üzletet, mindent felad, csak Leonnal lehessen. Számomra ez egy döbbenetes dolog volt, hogy ez a férfi, ez a narcisztikus, manipulatív ember mennyire aljas módon tudta elérni azt, amit ő célul tűzött ki, mennyire átgázolt ennek a nőnek az önértékelésén, a becsületén, mindenén, az ön elhatározásán, az önrendelkezésén, és mennyire le tudta vinni abba az alsó szintbe, hogy ez a nő képes volt letérdepelni elé, és könyörögni neki, hogy vegye feleségül. Hát nagyon szép példája ez a film annak, hogy ha a befolyási övezetébe kerülsz, ha szóba állsz vele, ha nem tiltod, ha információt tud rólad szerezni, ha látja az érzelmeidet, ha feladod a logikus gondolkozásodat, akkor mennyire tönkre tud tenni, illetve mennyire ki tud vetkőztetni önmagából a narcisztikus azzal, hogy visszahúverel téged, hogy visszaszipkálsz, és akkor mindent úgy kell csinálni, ahogy ő akarja, mindent megígérsz, mindent elfogadsz, még jobban igyekezni fogol, és rá fogsz jönni, hogy nem tudsz a kedvére tenni, mert mindig lesz rá alkalom, hogy hibát találjon, hogy eldobjon, hogy beléd kössön, hogy legyen egy lehetősége arra, hogy ő megpattanjon tőled, hogy ott hagyjon, hogy megalázzon. Azt is látjuk ebből a filmből, hogy ez a nő, Gréta, kis aprónak tűnő kis dolgokat tett vagy mondott, amivel megerősítette Leonnak a hatalmát. Megerősítette a hatalmát azzal, amikor elment megnézni a lakatokat, aztán amikor elfogadta Leontól a virágcsokrot, akkor is megerősítette Leonnak a hatalmát, amikor a kiválasztott mennyasszonyi ruhára azt mondta, hogy ez nem kell neki, másikat akar. Megerősítette Leon hatalmát, amikor megnézte a számítógépét, ezzel a férfi tudta, hogy igenis
engedelmeskedik a nő neki, tehát befolyásolni tudja, uralni tudja, irányítani tudja, manipulálni tudja, és a nő engedelmeskedni fog. Aztán, amikor meghallotta a közös zenét, és ugye kikapcsolta a magnót, amikor több alkalommal is majdnem elkezdtek csókolózni, amikor a Molinón meglátta, hogy gyere hozzám feleségül, a cipőt elfogadta, sőt azt látta a férfi, hogy már a nő mennyasszonyi ruhába volt, és azt a cipőt vette fel, amit ő vett neki, amivel ő ajándékozta meg. Tehát ebből mindből tudta, ezekből az apró kis mozzanatokból, hogy igen, jó úton vagyok, folytassam tovább, eredményt fogok elérni. És a narcisztikus nem olyan buta és hülye, mint ahogy gondoljuk, nem olyan logikátlan, hogy ezeket a dolgokat ne venné észre, vagy ne tudná felfogni a jelentőségüket, főleg a középpályás és a nagypályás narcisztikus, mert a nagypályás narcisztikus, mint itt ez a Leon is, borzasztó jó logikával, intelligenciával, képzelőerővel rendelkezik, nagyon jól tudnak tervezni, nagyon jól tudják a céljaikhoz az eszközöket kiválasztani, és addig nem hagyják az áldozatot, amíg véghez nem viszik azt a tervet, amit ők szeretnének megvalósítani, és el nem érik azt az eredményt, amit ők akarnak. És ebben a filmben nem csak Leon volt az érdekesség, hanem mindenki más, aki szerepelt benne, borzasztó érdekes egyéniségek. Ugye ott volt Grétának az apja. Ő egy olyan ember, mondhatjuk úgy, hogy ő egy empata, aki feleségül vett egy hisztériás, nagyzolós, szabadságvágyban élő, hát egy ilyen szexbolond hölgyet, akinek nem volt fontos a családja, nem volt fontos a két gyereke, aki megpattant tőlük, és mégis elvárta, hogy visszafogadják. És ez az empata apa, ő úgymond feláldozta az életét a gyerekeiért, és utána olyan nagy boldogsággal és elégedettséggel bocsát meg a hűtlen feleségének, hogy ez már szinte fájdalmas, ahogy ez a férfi teszi és megy a felesége után. És majd mindjárt meglátjuk, hogy ez a hisztériás, ilyen-olyan hölgyemény, ez Grétának az anyja, tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy Leonnak a párja szintén egy olyan manipulatív nő, aki úgy gondolja, hogy mindent megtehet, mindenkinek engedelmeskedni kell, mindenkire hatással tud lenni, és amit eltervez, azt ő is véghez viszi. Ugye a Gréta anyja már gyerekkorban otthagyta a lányát, fiát, otthagyta a férjét egyedül a gyerekekkel, eltűnt, elment Olaszországba, élte a nagy stílű életét, és amikor értesült róla ő is a befolyási övezetéből, hogy Gréta a lánya férjhez fog venni, akkor úgy döntött, hogy megjelenik. Összeszedte a slepjét, barátnők, nem tudom kik voltak ott azok az olasz hölgyek, és elmentek, hogy Gréta esküvőjén részt vegyenek. Most ez a nő, ez egy borzasztó, erőszakos, nagyon manipulatív hölgyemény, aki nagyon-nagyon el tudta altatni a környezetében lévő embereket, hogy ő milyen szép, hogy ő milyen jó, hogy ő mennyire eleven és társasági, és ezzel a hatással volt azokra az olasz lányokra, nőkre, akik vele mentek Gréta esküvőjére, elhitette velük, hogy nekik ott a helyük, és a lánya meg fog bocsátani. Meg is bocsátott a lánya, de ha megnézzük azt az utat, amin keresztül ezt elérte ez az asszony, akkor az ember méltán van felháborodva. Látjuk azt, hogy megérkeznek a szállodába, leuralják az egész területet. Tehát itt is megtörténik a térfoglalás. Nagy ricsaj, nagy hang, nagy nevetgélés, utána süteménysütök, utána szervezem a Gréta esküvőjét, összeállítom a zeneszámokat,
elmegyek a paphoz, és elmondom, hogy milyen díszítés legyen a templomba, hogy az oszlopon, a székeken, a nem tudom én hol, vazsarózsa és rózsa és fehér és piros, tehát mindez, amit ez a nő csinál, ez is egy ugyanolyan manipulatív tevékenység, és ugyanolyan, mondhatjuk azt, hogy gonosz megnyilvánulás, mint amit Leon csinál, csak egy kicsit másféleképpen. Ugye titkolózik, hol megjelenik, hol eltűnik, férje előtt is befolyásolja, meghamisítja a valóságot, meghamisítja a mindennapoknak az igazságát, a célját, és azon ügyködik, hogy ő minél jobban tudjon érvényesülni, és minél jobban tudja befolyásolni akár a férjét, akár a lányát. És látjuk a filmből, hogy ez az asszony akár még képes lenne a volt vejével is kikezdeni, elmenni vele, utazgatni, tenni neki a szépet, és kölcsönösen manipulálni egymást. Van egy nagyon érdekes jelenet a filmben, amikor az asszony, Gréta anyja és Leon találkoznak. És azt látjuk, hogy ez a két ember, ahogy egymásra néz, és amikor megszólalnak, tehát egymás jelenlétében tudják, hogy mind a kettő uralomra tör, mind a kettő manipulatív, hogy akaratos, hogy célra törő, és szinte megdermed körülöttük a levegő. Ha jól odafigyeltek a jelenetre, akkor a következőt fogjátok tapasztalni. Leon és Gréta anyja egymással szembe állnak. Az asszony rögtön lecsap a férfira, és a bemutatkozás után azt mondja a férfinak, örülök, hogy a leendő vejemet látom. Aztán kiderül, hogy Leon nem a mostani új vő, hanem a régi ex veje. A két ember, Leon és Gréta anyja egymásnak esnek, egymásnak ugranak, érzik egymás között a feszültséget. A férfi azt válaszolja, illetve az asszony azt mondja a férfinak, hogy az a fényképész, ő, aki a lányának fájdalmat okozott, mire a férfi azt mondja, ön pedig az anya, aki a lányának fájdalmat okozott. Érezhető közöttük a feszültség, érezhető, hogy szinte egymás ellen vannak, egymásnak ugranak, és méregetik egymást, hogy hogyan tudnak egymáson uralkodni, ki tudja jobban a másikat manipulálni. Leon kezet nyújt az asszonynak, a nő zavarba jön, és kifejezi Leon azt, hogy most már ő fogja uralni a helyzetet. Tehát, hogy nem engedi meg a nőnek, hogy fölé kerekedjen. Az asszony próbál szépíteni, megkérdezi, hogy Leon megy az esküvőre, ő azt mondja, hogy nem, de fontolgatja, és az asszony azt mondja, hogy ő sincs meghívva. Itt találnak egy közös pontot, és itt kezd egy kicsit az alá fölé rendeltség, a feszültség egy kicsikét kezd felengedni. És majd utána azt látjuk, hogy az asszony megpróbál kikezdeni Leonnal. Amikor találkoznak útközben, akkor megkérje a férfit, hogy vigye el kocsival ugye a szállodáig, és azt mondja a férfinak, hogy vele a világ végére is elmenne, szívesen utazgatna, tehát próbál kikezdeni a férfival, de a férfi uralja a helyzetet, és nem megy bele az ex-anyósának a csábításába. Ez nagyon fontos mozzanat, amikor két narcisztikus ember találkozik, vagy két olyan ember, aki nagyon domináns és nagyon uralkodni akar, akkor ezek az emberek megpróbálják felmérni egymás között az erőviszonyokat, és megpróbálják felmérni, hogy hogy tudnak a másik fölé kerekedni, hogy tudják őket úgy uralni, kontrollálni, manipulálni, hogy ne az ellenfél jöjjön ki győztesen az adott helyzetből, hanem ők maguk. Tehát Grétának az anyja rendkívül karakteres, nagyon céltudatos nő, akinek megvan az elképzelése arról, hogy akarja az életét élni, ugyanakkor azt is látja, hogy ha nem békül ki a családdal, ha nem békül ki a lányával, a férjével, akkor öregségére nagyon magára fog maradni, nagyon magányos lesz, és már az sem lesz számára vigasz, hogyha ő állandóan utazgat, jön, megy, mert
elveszti a vonzását, elveszti azt, hogy a férfiakat be tudja hálózni, és egyre jobban nem fogja tudni manipulálni az embereket. Ugyanakkor még a Gréta esküvője egy rendkívül jó alkalom arra, hogy ő ott azon a helyen mindenkit a befolyása alá vonjon. Eltervezi, hogy milyen virágcsokor legyen a templomba, hogy nézzen ki, ezt rá, megpróbálja rá erőltetni az ottani plébánosra, aztán összeállítja a zenedarabokat, hogy mi legyen majd az esküvőn, a ruhát elviszi a mennyasszonyi ruhát, hogy Gréta abba esküdjön, tehát alatton már a háttérben szépen rakja le az ő hatalmának, az ő kontrollálásának az alapjait, és a darabokat próbálja összeilleszkedni, hogy abból utána egy egységes kép jöjjön ki. Ez az asszony el is éri, hogy mind a férje, mind Gréta kibékülnek vele, tehát el tudja őket hitetni, tudja őket manipulálni, és újra meggyőződik arról, hogy mind a lánya, mind a férje felett igencsak nagy kontrollt, igencsak nagy hatalmat tud élvezni, és hogy nem jönnek rá a manipulációjára. Tehát amikor egy narcisztikus azt látja, hogy az emberek nagyon behódolnak, nagyon odafigyelnek rájuk, nagyon engedelmeskednek, akkor ebből állandóan nyernek energiát, állandóan azt látják, hogy úgymond jó lóra tettek szert, hogy van, akiből kipréseljék a figyelmet, a dicséretet, az engedelmességet, és ez élteti és virágoztatja a narcisztikusokat. A filmben megjelenik még egy másik család is, ez pedig az új vőlegénynek a családja, az anyja és az apja, illetve az új vőlegény, és azt látjuk, hogy az új vőlegény egy gazdag bankárnak a fia, akitől nagyon sokat várnak, és aki felett apuka és anyuka borzasztó nagy hatalmat gyakorol. Hiába próbál a fiatalember nagyon önálló lenni, nagyon szorgos, nagyon dolgos, önállóan dönteni. Látjuk a filmből, hogy az apja állandóan kontrollálja, állandóan kiigazítja, soha nem elégedett semmivel, rettenetesen perfekcionista, mindenből a maximumot akarja kihozni, mindenből mindenhol tutira akar menni, és állandóan irányítani akarja a fiát. Ugyanezt teszi az asszony is, az anyuka is, aki a tökéletes nő, a tökéletes feleség, a tökéletes konyhatündér, aki mindig tudja, hogy milyen tenyérokat, poharakat, csészéket és egyebeket kell küldeni a leendő új házaspárnak, mert ők bizony nem tudják, hogy kell egy esküvőt megszervezni, folyton küldi a listákat, a faxokat, hogy még ezt elintézni, azt elintézni, így legyen, úgy legyen. Tehát mindenki megpróbálja őket a háttérből irányítani. És azt látjuk, hogy Gréta az ex-férjének és az anyjának a befolyása alá kerül, és nekik engedelmeskedik, a vőregénye pedig az anyjának és az apjának engedelmeskedik. És látjuk a filmből, hogy ez az új vőregény, az Erik, ez igazából gyámoltalan, mindig behódol anyukának, mindig behódol apukának, mindig anyuci kicsi fia lesz, aki lehissza magát, ha valami nem sikerül, és akkor anyuka vállára kell borulni, mert apuka kifejezi, hogy mondtam én, hogy nekem van igazam, és te megint nem jól döntöttél. Számomra ez egy nagyon tanulságos film volt, nagyon jól bemutatta a narcisztikus visszaporszívózást, a Hovert, mert itt egy sokoldalú Hovert láttunk, mert egyrészt Leon visszaporszívózta Grétát, anyuka visszaporszívózta lányát, visszaporszívózta a férjét, és a bankár családnál visszaporszívózták egyetlen kicsi fiúkat, anyukám szoknyája mellé, mert majd ő gondoskodik róla. Tehát a narcisztikus fajtáknál nagyon jól bemutatta a film azt, hogy egy nagypályás nyílt narcisztikus, mint a fotós, vagy a kicsit rejtettebben, kicsit alattomosabban másképp narcisztikus anyuka, aki egy kicsit hisztériás, egy kicsit ilyen, egy kicsit olyan,
ő hogy végzi a visszaporszívózást, milyen az, amikor egy empatát porszívóz vissza, milyen az, amikor egy karakteresebb embert, és látjuk a bankárcsaládnál, hogy ott pedig egyáltalán meg sem történt az elszakadása a fiatalember és a szülők részéről, mert ha 100 éves lesz a fiatalember, már akkor öreg ember leszünk, akkor is igényt tartanak majd rá. Tehát nagyon jó kis film volt, szeretettel ajánlom nektek, tanuljatok belőle nagyon sokat. Egy pár dolgot felírtam a képekre, ezeket érdemes megfigyelni, és tanulni a filmből, hogy mennyire képes a narcisztikus arra, hogy a logikus gondolkozást összezavarja, hogy az érzelmi gondolkozást tegye előtérbe, és mennyi technikát tud alkalmazni arra, hogy az áldozat az mindig engedelmeskedjen neki. Jó filmnézést kívánok mindenkinek, és jó okulást, és jó gondolkozást. Sziasztok! És hogyha tetszett ez a videó, akkor kérek, hogy lájkoljátok, osszátok meg, iratkozzatok fel a csatornámra, várlak titeket a NARC klub tagságra, és legyen szép napotok!